1973-ban diplomáztam a Budapesti Műszaki Egyetemen. Két évet dolgoztam az iparterbe. 75-ben haza hívtak Pécsre. Pécsi vagyok. Azóta ott élek, ott dolgozom, gyakorlatilag a katonaságot és ezt a budapesti pár évet, 7 évet leszámítva Pécset élek. Az egész országban dolgozom, sokféle, sok helyre hívtak, sok munkám van, sok munkám volt, most már azért ebből múlt időben kell, hogy beszéljek, hiszen az irodám már nem működik, lassan 10 éve. Szerencsésnek mondhatom magam, mert egész életemben azt csináltam építészként, amit szeretek. Kiváló mestereim voltak, az egyetemen Guzsik Tamás volt a tanársegéd, segítőm, konzulensem, aztán Virág Csaba volt a mesterem. Pécsre lekerülve Csete Györggyel találkozhattam, Csaba Gyulával, aki a vállalatvezetés, az építészeti tervezésnek a szervezési módjait tudta megtanítani nekem. Még az iparterve Csikvári Antallal, akivel kiváló szerkezeti tanulmányokat kaptam tőle, épületszerkezeti képzést. És hát aztán később személyesen 83-ban ismerkedtem meg Makovec Imrével. Imre soha nem volt a mesterem, de mindig annak tartom a tanítványával, bizonyos szempontból a tanítványának tartom magamat. És nem csak építészeti gondolkodás szempontjából, hiszen ő azt merem állítani, hogy a 20. század legnagyobb magyar építésze, de talán az egyik legnagyobb gondolkodója is, hanem viselkedést tanultam tőle, magatartást. Ez a magatartás a 70-es években, 80-as évek elején még nem is volt olyan könnyű, hiszen ha ugye mindig arra gondolt az ember, hogyha Magyarországot a törökök 150 évig megszállva tartották, a németek 300-ig, vagy az osztrákok, akkor az oroszok 600 évig itt maradnak. Na most ezért nekünk a túlélésre kellett koncentrálnunk, mégpedig arra, hogy az értékeket átmentsük. Tehát, hogy úgy éljünk, hogy azok az értékek, amiket magyarnak vallunk, és amiket általában a kommunizmus elembertelenítő tulajdonságai mellett, vagy ellenére emberi értéknek tartunk, hogy ezt átmentsük a következő generációnak. Aztán tulajdonképpen, ahogy mondtam, hogy és visszatérek az építészetre, hogy szerencsés életem volt. Pécsre, amikor lekerültem, egy olyan közegbe kerültem, ahol már nagy építész elődök egy komoly építészeti kultúrát jelentettek, vagy voltak képesek létrehozni. A Baranya tervhez, ahol én kezdtem, abban az időben ment el a ifjúsági iroda át a pécsi tervezőhöz, tehát kvázi elő volt készítve a teret. Majd, hogy nem azt kell mondjam, hogy szükségük volt egy olyan paradicsommadárra, amilyen én voltam, vagy amilyenné talán én váltam, aki azt a szabad szellemet és azt a kötetlen gondolkodást az egyéb kötöttségek mellett képes volt képviselni. Aztán a 80-as évek első felében, ahogy Cseh Tamás is megénekelte, lazult a rendszer, és az, hogy én ilyen szerencsésnek érzem magam, tulajdonképpen ennek köszönhető. A 80-as, 90-es évek, de még a nullás évek első fele is az építészet számára páratlan és nagyon nagy lehetőségeket biztosított. A 80-as évek azért, mert már lazult a rendszer, és engedték azokat a gondolatokat felszínre jönni, mert már a pártvezetés is érezte, hogy itt szükség van társadalmasítani.
Tehát ezt a vertikális rendszert egy kicsit lazítani, a horizontális kapcsolatrendszerre is szükségük van, ehhez a művészetet is igénybe vették. Pécs egyébként ebből a szempontból is különleges helyzetben volt, mert egy kicsit azok ugye a három T-ből, akik még a Türdbe tartoztak, de Budapesten már nem szerették volna látni, ezek Pécsre lettek deportálva, részben Acél György miatt, aki ugye Pécsnek az országgyűlési képviselője volt. És az acéli kulturpolitika része volt ez, hogy nem kell mindenkit a sárba tiporni, de nem is szabad, hogy túlságosan kiemelkedjen. Így jött létre Pécset a Pécsi Grafikai Műhely, így jött létre a Bobita Báb Színház, így jött létre Eck Imrének a Pécsi Balettje, és így lehetett kísérletező színház, I.S. Gyula állandó házi színháza, a Pécsi Nemzeti Színház, stb. És így jöhetett létre a Pécsi Ifjúsági Iroda, Jankovics Tibor szervezésébe, Csete szellemi vezetésével, Michel Robert kommunista vállalatigazgató határozott támogatásával. Mert hát ilyen is volt. Akkor visszatérve az építészetre, a 80-as évek végén már mindenki érezte, hogy lazul valamit, tehát fel kell tudni mutatni valamit, és ehhez az építészet egy eszköz volt. A 90-es években a rendszerváltozás után, vagy rendszerváltoztatás után, amit lehet így is úgy is nevezni, egy dolog azonban fix, és ez a lényeg, hogy az oroszok kimentek az országból. És hát azért Magyarország szabad országgá vált. Még akkor is a rendszerváltozás nem úgy sikerült, ahogy szerettünk volna, hiszen a gazdaságunkat teljesen elfoglalták mások. De azok a tartalékok, amik az embereknek akár a párnahúzatában, vagy a szalmazsákjában volt, előjöttek, és mindenki meg szerette volna mutatni, hogy mit tud. És ehhez az építészet szintén eszköz volt. És ezért mondom azt, hogy nagyon szabadon tudtam gondolkozni, és nagyon sok mindent el tudtam érni. Én az építészetről azt vallom, hogy mint az egész életünk, az építészeti tevékenységünk is állandóan folytatása valaminek. Tehát bele kell, hogy illeszkedjünk egy sorba, amelyik a több ezer éves építészeti múltból táplálkozik, és amelyik ugyan a jelenben él, de gyakorlatilag ennek a jövőt kell a jelenben megvalósítanunk. Tehát nagyon nehéz szerepünk van, csak hogy egy példát mondjak, egy laikus megbízóval leülök, akkor nekem tulajdonképpen a semmit kell tudnom előre eladni. Mert ő nem tudja, hogy én nekem milyenek a képességeim, és hogy milyen lesz az a gondolat, ami az ő igényeit fogja kielégíteni, sőt, és ezt még szeretném, ha előre nekem ki is fizetné. Ez a legnehezebb, ugyebár. Hát általában sikerült, nem mindig sikerült. A múlt ismerete nélkül nem vagyunk képesek ennek a képességnek a birtokában lenni, hogy a jövőbe mutató építészetet műveljünk. Ezért én az építészetnek az egyik legalapvetőbb igényének, vagy legfontosabb dolgának tartom, hogy az illeszkedést. Az illeszkedést a térben, illeszkedést az időben. Hogy időben, hogy folytatása legyünk valaminek, térben pedig a környezetünkhöz alkalmazkodjunk. Hát a környezet az persze változik, ezért mondjuk mi azt, hogy az organikus építészet nem egy stílus, hanem egy viselkedés, egy gondolkodásmód. Másképp kell viselkedni egy természeti környezetben, másképp egy épített környezetben. Másképp egy lepusztult, értéktelen, de épített környezetben. Aztán nagyon nagy munkáim voltak, egyszerre sok futott, és valahogy a 2010-es kormányváltás, amit én nagyon vártam és nagyon üdvözlök azóta is, régi kapcsolataimat tönkretette, és ez vezetett ahhoz, hogy a céget is be kellett, hogy zárjak. Azok a nagy munkák egyik se épült meg. Marcali gyógyszálló, egy
20 milliárdos beruházás ott áll félkészen 10 éve. Most van remény, hogy talán befejezik, úgyhogy most próbálok ajánlatokat adni, hogy hogyan lehetne befejezni, de Lengyel-Tóthi kastélyfelújítás megakadt, a Nyíregyházi Színház teljesen lekerült a napirendről, sőt a Gellérszálló felújítása is megakadt. Ez is most került újra terítékre, de itt én már csak legfeljebb tanácsadó lehetek, hiszen a tervezés már nem az én feladatom lesz, annak ellenére kiviteli terv szintig az egészet megcsináltam. Nos, kicsit belelesek, hogy mit. Aztán nyilván ez, amit az előbb mondtam, ez köszönhető volt a 2008-as világválságnak is. És a válság után szerintem megváltozott az építészeti környezet, építészeti klíma, és ezért én bizony sajnálom a mai fiatalokat. Az én nagyobbik fiam is építész, 43 éves lesz idén, tehát a legdinamikusabb, a legnagyobb kapacitású korban van, de hát időnként nyüglődik. Miért változott meg az építészet? Voltak erre már előjelek. Nekem egy jó barátom valamikor a 80-as években Amerikában, Washingtonban a építészeti múzeumban járt, illetve a technikai múzeumban, jól emlékszem, ahol ő kereste, hogy hol van az építészet. És akkor a teremőrtől kérdezte, hogy hol van itt az építészeti részleg, és erre azt mondta a teremőr neki, hogy az építészet, az nem művészet, az biznisz. Tehát itt ne keresse. Na most ez gyűrűzött be, szerintem ez jött be a 2008-as válság után egy kicsit Magyarországra, és bizony az az alkotói szabadság, amit én a bevezetőben említettem, amely az egész életemet végigkísérte, ez szerintem megváltozott. Jó, és hát befejezésül annyit még mondanék, hogy nagyon sokat én nem filozofáltam, hogy az ember mit keres ezen a földön. Megelégszem azzal a válasszal, hogy azért az ember azért van a földön, hogy boldog legyen, hogy jól érezze magát ezen a földön. Ahhoz, hogy jól érezze magát, ahhoz jó környezet kell. És az épített környezet, amelyik valahol mégiscsak a teremtésnek a folytatása, akkor, hogyha ez tehetséges építészek kezében van, hozzájárul az emberek boldogságához.